Hétvégén rajtol a Magyar-Amerikai Futballliga kiemelt osztálya, vagyis a HFL 2017-es idénye. A sportág történetében mérföldkő, hogy élőben közvetítenek majd mérkőzéseket. A szövetség alelnöke elmondta, a sportág célja, hogy bekerüljön a kiemelten támogatott látványsportok közé. Több ezer néző előtt, amatőr státuszban, de nem amatőr szinten. Így lehetne összefoglalni a magyarországi amerikai foci helyzetét. A sportág egyre népszerűbb, amit Magyarországon összesen 2200 igazolt játékos űz. Ők itt az asztalos passzol az informatikusnak a pályán, és végül pedig az esztergályosszal be a touchdown-t elhelyezni. Az amerikai foci szeretne bekerülni a kiemelten támogatott látványsportok közé. A szövetség alelnöke szerint azzal, hogy a televízió élőben közvetít mérkőzéseket, beléptek a felnőtt korba. Tehát a sportágnak az amatőr jellege és a felfokozott érdeklődés gyakorlatilag teljesen fordított arányosságban áll egymással, és mi ezzel a problémával küzdünk régóta, próbáljuk különböző partnereknek, szereplőknek, központi költségvetési forrásföld diszponáló sportvezetőknek azt megmutatni, hogy lényegesen nagyobb a potenciál ebben a sportágban a felfokozott érdeklődés miatt, mint amennyit ezt mutat, de egyelőre nem sikerült átlépnünk azt a bűvös határt, egyetlen egy olyan döntőt nem sikerült rendeznünk, ahol megfelelő körülmények között tudtuk volna ezt lebonyolítani. A tavalyi bajnokságot a Miskolc Steelers csapata nyerte, egy az utolsó másodpercekben történt visszahordással. Eddig még egy csapatnak sem sikerült a címvédés. Miskolcon remélik, hogy ők törik meg ezt a sort. Meglátjuk, hogy sikerül. Én nagyon erősnek tartom a HFL ligát, tehát tavaly is ugye 3-4 pontokon múlott sok-sok mérkőzés, illetve hosszabbítás. Próbáltunk úgy erősíteni, hogy ez sikerüljön, és meglátjuk, hogy ez hogy fog sikerülni ez a szezon. A legtöbb bajnoki címmel rendelkező Budapest Wolf célja idén is a végső győzelem. A Farkasok tavalyi szezonja nem sikerült jól, mindössze egy győzelmet arattak. A csapatnál nincs idegen légiós, és főleg saját utánpótlásukra építenek. Mindenképpen szeretnénk egy kicsit, nem is kicsit nagyon javítani a tavalyi szezon problémáin. Ugye nem jutottunk be a rájátszásba, ami azért egy elég nagy kudarc volt számunkra az egész csapat életében, azért ez egy elég negatív szezon volt. Úgyhogy most rögtön az első héten szeretném bemutatni azt, hogy idén teljesen más tervekkel, más célokkal vágunk neki az idénynek. Az idei Hungarian Football League-ben a Miskolc Steelers és a Budapest Wolves mellett a Budapest Cowboys, a Dunaújváros Gorillas, a Győr Sharks és az Eger Heroes szerepel.